Nézz körül, mit látsz? Egy világot, ahol mindenki rohan valahová. De hová is? És miért? Megkérdezted már magadtól, miért érzed néha úgy, hogy ambiciózus vagy, tele álmokkal és célokkal, mégis nehezedre esik megtenni az első lépést. Itt vagy tele ragyogó ötletekkel, nagy álmokkal, de valami visszatart. Ez a láthatatlan erő, ami elálasztja a sikereseket azoktól, akik csak álmodoznak. Nem más, mint a cselekvés képessége. Napoleon Hill, aki több mint 20 éven át tanulmányozta a világ legsikeresebb embereit, felfedezte azt a titkot, ami megkülönbözteti azokat, akik csak beszélnek a sikerről, azoktól, akik valóban el is érik. Képzeld el, milyen lenne az életed, ha minden nagyszerű ötleted megvalósulna, ha a fejed zseniális gondolatai valósággá válnának. Ha az ambíciódat végre tettek, követnék. Ma megtudod, hogyan. Napoleon Hill szavaival élve. A tudás csak potenciális erő, csak akkor válik valódi erővé, ha cselekvéssé alakítjuk. Ez a videó nem csak arról szól, hogyan legyél produktívabb. Ez arról szól, hogyan szabadíts fel magadban azt az energiát, ami már benned van, de amit valami blokkolni látszik. És ne aggódj, ha korábban már próbáltál változtatni, és nem sikerül, ahogy Hill mondaná. A kudarc legtöbb formája csak ideiglenes vereség, ami gyakran áldássá alakul, és új lehetőségek kapuját nyitja meg. Mert ma nem csak tippeket fogsz kapni, egy teljesen új gondolkodásmódot kapsz, ami átalakítja a viszonyodat a cselekvéssel, és végre összhangba hozza az ambícióidat a tettek. Az ambíció cselekvés nélkül problémája. Mindannyian ismerjük azt az érzést. Nagy tervek, ragyogó ötletek, hatalmas ambíciók, de valahogy mindig holnap, mindig később, mindig majd egyszer. A Magyar Tudományos Akadémia egyik felmérése szerint az emberek 72% rendelkezik olyan célokkal, amelyeket soha nem valósít meg. Nem azért, mert nem képesek rá, hanem mert soha nem lépnek a cselekvés útjára. Napoleon Hill ezt a jelenséget gondolati tehetetlenségnek nevezte. A Gazdagsághoz vezető út című művében így fogalmazott. Az emberek kudartjának fő oka nem a képességek hiánya, hanem az, hogy soha nem váltják tettekre az ötleteiket. Hányszor fordult már elő veled is, hogy lelkesen meséltél egy nagyszerű ötletről, aztán pár hónappal később láttad, hogy valaki más megvalósította, és sikerrel járt? Amikor folyamatosan másokat nézünk, más sikertörténeteit követjük a közösségi médiában, egy veszélyes csapdába esünk. Ahogy a pesti mondás tartja, aki folyton mások kertjét figyeli, annak saját földjén nem nő semmi. Az összehasonlítás elvonja a figyelmünket, és ami még rosszabb, elszívja az energiánkat. Minden perccel, amit azzal töltesz, hogy mások eredményeit nézed, saját utattól vonsz el értékes időt és energiát. A halogatás észrevétlenül válik szokássá. Először csak kisebb feladatokat halasztasz el, aztán a nagyobbakat is. Hamarosan felfedezed, hogy életedben kezd megjelenni a szakadék. Az egyik oldalon állnak az álmaid, a másikon pedig az, amit valójában elértél. Ez a szakadék, ha nem kezeled idővel, egyre csak nő, és kialakul az, amit Hill a tehetetlenség spiráljának nevezett. Az emberi agy különös módon működik. Minél többször halasztasz el valamit, annál könnyebb lesz újra elhalasztani. Ez nem lustaság kérdése, ez egy mentális mintázat, ami belénk éget, és ami szerencsére meg is változtathat. Napoleon Hill ezt a változást nevezte a siker egyik legnagyobb kulcsának. Ez nem csak a magyar emberek problémája, de kulturálisan különösen érzékenyek vagyunk rá. Történelmünk tele van nagy álmokkal és víziókkal, amelyeket gyakran megakadályozott a kivitelezés. Gondoljunk csak Széchenyi terveire. Nagy ötletei voltak, de mennyi mindent tudott volna még megvalósítani, ha több ideje és támogatása lett volna. Ez a mi örökségünk, de ezt meg tudjuk változtatni. Ha értékes tartalmakat szeretnél kapni arról, hogyan fordítsd át ambícióidat valódi eredményekké, iratkozz fel a csatornánkra. Naponta osztunk meg olyan videókat, amelyek segítenek kiszabadulni a halogatás csapdájából, és elindulni sikereid úgy. Kattints a feliratkozás gombra,
és kapcsold be az értesítéseket, hogy egyetlen fontos tartalomról sem maradj le. Miért vagyunk lusták, még ha sikert is akarunk? Vajon miért olyan könnyű álmodozni, és miért olyan nehéz cselekedni? Miért érezzük úgy, hogy tele vagyunk energiával, amikor a jövőről álmodozunk, de ez az energia azonnal eltárolog, amikor itt az ideje megtenni az első lépést? Az emberi agy egyik alapvető működési elve a jutalom keresése és a fájdalom elkerülése. A Semmelweis Egyetem neurológiai kutatásai szerint az agyunk azonnali jutalmat keres, és automatikusan elláll azoknak a tevékenységeknek, amelyeknél a jutalom távoli és bizonytalan. Ez egy ősi túlélési mechanizmus, ami a modern korban gyakran ellenünk dolgozik. Napoleon Hill ezt a jelenséget már évtizedekkel a modern agykutatás előtt megfigyelte. A Gondolkodj és gazdagodj című könyvében így írt: az átlagember azért nem éri el céljait, mert nem tudja legyőzni az azonnali kényelmet a hosszú távú eredmények érdekében. Hill felfedezése megdöbbentően egybeeseng a mai tudományos eredményekkel. A halogatás mögött gyakran félelem húzódik meg, a hibáktól, a kudarctól, vagy akár a sikertől való félelem. Petőfi Sándor híres versze, a szabadság szerelem jut eszembe. Szabadság szerelem, és kettő kell nekem. De a szabadság, amit a siker hozhat, gyakran ijesztő. Új felelősséggel jár, új elvárásokkal és az ismeretlentől való félelemmel. A tökéletesség keresés gyakran megbénít minket. Hányszor halogatod egy feladat elkezdését, mert még nem álltak össze tökéletesen a dolgok. Napoleon Hill szerint ez a tökéletességi csapda a sikert leggyakrabban akadályozó tényezők közé tart. Hogy fogalmazott: ne várj, a tökéletes idő soha nem jön el. Kezd el, ahol állsz, használd, amit van, és tedd a legjobbat, amit tudsz. A magyar kultúrában különösen erős a majd meglátjuk hozzáállás. Ez részben történelmi örökségünk, a kiszámíthatatlan történelmi fordulatok miatt gyakran óvatosak vagyunk, várunk, figyel. De Hill szerint éppen ez a várakozás az, ami a lehetőségek elszalasztásához vezet. Az egyik legravaszabb mentális csapda, amit Napoleon Hill azonosított, az elfoglaltság illúziója, amikor úgy érezzük, hogy folyamatosan elfoglaltak vagyunk, de valójában nem haladunk a lényeges céljaink felé. A sürgős, de nem fontos feladatok elveszik az időnket, és este fáradtak vagyunk, de nem értünk el valódi előrelépést. Az önállítást le kell lepleznünk magunkban. Mert ahogy Napoleon Hill írta, az igazság felszabadít, de először feldühít. Fel kell ismernünk, hogy a lustaság nem személyiségvonás, hanem egy szemléletmód, amit meg lehet és meg kell változtatni. Ha szeretnél többet tudni arról, hogyan győzheted le a belső akadályokat, amik a siker útjában állnak, iratkozz fel a csatornánkra. Rendszeresen megosztunk gyakorlati tippeket és stratégiákat, hogy segítsünk legyőzni az önszabotás minden formáját. Nyomd meg a feliratkozás gombot most, és lépj a valódi cselekvés útjára. Most jön a lényeg, hogyan győzhetjük le a halogatást és a lustaságot, még akkor is, ha ez mélyen belénk ivódott szokás. Napoleon Hill évtizedeken át tanulmányozta a világ legkeresebb embereit, és kidolgozott egy módszert, ami különösen hatékony azok számára, akik tele vannak ambícióval, de nehezükre esik cselekedni. Az első és legfontosabb lépés az égő vágy kialakításá. Hill a Gondolkodj és gazdagodj című könyvében ezt így fogalmazta meg: minden teljesítmény, minden megszerzett vagyon az ötlettel kezdődik. De nem elég csak homályosan vágyni valamire. A vágynak olyan intenzívnek kell lennie, hogy felülkerekedjen a kényelmen és a félelmen. A magyar történelem tele van példákkal, amelyek ezt az elvet illusztrálják. Gondoljunk csak Semmelweis Ignácra, aki szilárd meggyőződéssel harcolt a gyermekágyi láz ellen, annak ellenére, hogy kortársai elutasították. Az ő égő vágya, hogy megmentse az anyák életét, erősebb volt minden akadálynál. Bull módszerének második kulcseleme a konkrét, világos célok meghatározása. Nem elég azt mondani, sikeres akarok lenni, vagy több pénzt akarok keresni. Pontosan meg kell határoznod, mit akarsz elérni, mikorra és mi.
A magyar közmondás szerint, aki két nyulat kerget, egyet sem fog el. A céloknak annyira konkrétnak kell lenniük, hogy minden nap pontosan tud, mely tevékenységek visznek közelebb hozzájuk. Ezeket a célokat írásban kell rögzíteni. Napoleon Hill szerint a le nem írt célok csak kívánságok. Amikor leírod a céljaidat, az agyad elkezdi őket valóságként kezelni. A Debreceni Egyetem pszichológiai kutatásai szerint a leírt célok nerőszik, %% nagyobb valószínűséggel valósulnak meg, mint azok, amelyeket csak fejben tartunk. A harmadik elem az autosuggestion, vagyis az önszuggesztió. Hill felismerte, hogy az elménk folyamatosan sugalmazásokkal bombáz minket, és ezek többsége negatív, ezt nem tudod megcsinálni, ehhez nincs tehetséged, ez túl nehéz. Az önszuggesztió gyakorlata ezeket a belső hangokat pozitívakra cseréli. Minden reggel és este ismételje meg állításokat a céljaidról, mint te már elted volna őket. Sikeres vállalkozó vagyok. Egészséges szokásaim vannak. Minden nap közelebb kerülök a céljaimhoz. Ezek az ismétlések idővel átprogramozzák a tudatalattit, és a cselekvés természetesebbé válik. Hill hangsúlyozta a rendíthetetlen hit fontosságát is. Ez nem valamiféle misztikus hit, hanem a megingatatlan meggyőződés, hogy képes vagy elérni a céljaidat. Mint mondta, bármit, amit az emberi elme el tud képzelni és hinni tud benne. Azt el is tudja érni. Ez a hit, ha elég erős, legyőzi a halogatást és a kétségeket. Végül, de nem utolsó sorban, Hill kiemeli a specializált tudás jelentőségét. A siker egyik nagy titka, hogy olyan területen fejleszt magad, ahol valódi értéket tudsz teremteni mások számára. A tudás hatalom, mondta Hill, de csak akkor, ha azt a megfelelő módon alkalmazzuk. Magyarországon különösen jó példa erre Rubik Ernő, aki egyesítette a térbeli gondolkodást, a matematikát és a mérnöki ismereteket, hogy megalkossa a Rubik koktát. A specializált tudása világsikert eredményezett, és egy olyan örökséget, ami generációkon át fennmarad. Ha értékesnek találod ezeket a gondolatokat, és szeretnél még többet tanulni arról, hogyan alkalmazd Napoleon Hill módszereit a mai magyar valóságban, iratkozz fel a csatornánkra. Rendszeresen megosztunk olyan tartalmakat, amelyek segítenek átültetni ezeket az időtálló elveket a mindennapi életedbe. Nyomd meg a feliratkozás gombot, és lépj a következő szintre a személyes fejlődésedben. De hogyan ültethetjük át ezeket az elveket a mindennapi életünkbe? Hogyan lehet a filozófiából cselekvés, a tudásból eredmény? Itt jönnek azok a gyakorlati taktikák, amelyeket Napoleon Hill tanításaiból és a modern pszichológiai kutatásokból ötvöztünk. Az első és leghatékonyabb taktika a mikrocélok rendszere. Ahelyett, hogy hatalmas, távoli célokra koncentrálnál. Bonts le őket olyan apró lépésekre, amelyeket egyetlen nap alatt meg tudsz tenni. Napoleon Hill ezt a napi győzelmek stratégiájának nevezte. Tegyük fel, hogy el akarsz indítani egy vállalkozást. Ez egy hatalmas tél, ami ezernyi lépésből áll. Ahelyett, hogy a végcélra koncentrálnál, határozd meg az első apró lépést. Ma 10 percet szánok arra, hogy leírjam az üzleti ötletemet. Holnap 10 percet arra, hogy megvizsgáljam a piaci lehetőségeket. Ezek a mikrocélok nem ijesztőek, könnyen teljesíthetők, és ami a legfontosabb, mozgásban tartanak. Ehhez kapcsolódik az 5 perces technika, amit Hill tanítványa, Earl Nightingale népszerűsített. Ha egy feladat nehéznek vagy ijesztőnek tűnik, ígérd meg magadnak, hogy csak 5 percig foglalkozol vele. Az esetek 90%-ában, ha már elkezdted, folytatni fogod az 5 perc után is, mert a kezdés volt a legnehezebb rész. A magyar mentalitásra különösen jellemző a majd, ha minden tökéletes lesz szemlélet. Várunk a tökéletes pillanatra, a tökéletes körülményekre. De ahogy Széchenyi István is mondta, tegyen mindenki amennyit tehet hazájáért, s embertársaiért minden hiúfitoktatás nélkül. Ne várj a tökéletes időre, ilyen nincs. Kezd ma, kezd most, kezdd azzal, amit van. Az energia optimalizálása fontosabb, mint az időé. Ne azt kérdezd, hogyan férne bele több tevékenység az időmbe,
hanem azt, hogyan használhatnám az energiámat a leghatékonyabban. Napoleon Hill hangsúlyozta, az energia jól irányítva értékesebb az időnél, mert az idő véges, de az energia a lelkesedés és a szenvedély újra termelhető. A gyakorlatban ez azt jelenti, hogy figyeld meg, mikor van a legtöbb energiád a nap folyamán. A reggeli típusok használják a hajnali órákat a legfontosabb feladatokra, míg az éjszakai bagyok este produktívabbak. Ne próbálj meg egy általános mintát követni, ismerd meg a saját energiaciklusodat, és ahhoz igazítsd a tevékenységeidet. A következő taktika a rendszerek kiépítése. Ne az akaraterődre támaszkodj, az korlátozott erőforrás. Ehelyett alakíts ki olyan rendszereket és rutinokat, amelyek automatikussá teszik a haladást. Napoleon Hill szerint a szokások először pókhálók, aztán kötelek. A jó szokások először nehezen alakulnak ki, de idővel erőssé válnak. Példára a magyar Nobel-díjas Szent-Györgyi Albert, aki minden reggel ugyanabban az időben kelt, hogy laborjában a nap első óráiban dolgozhasson, amikor senki sem zavar. Ez a rendszer lehetővé tette számára, hogy rendszeresen, következetesen haladjon a kutatásaival, nem pedig alkalomszerűen, amikor éppen kedve volt hozzá. És végül, de nem utolsó sorban, a figyelemelterelések kezelése. Hill korában nem voltak okostelefonok és közösségi média, de már akkor is felismerte a figyelem jelentőségét. A figyelem az elme pénzneme, mondta. Ma ez még fontosabb. Alakíts ki figyelemszigeteket a napodban, időszakokat, amikor kikapcsolod az értesítéseket. Félreteszed a telefont és teljesen egy feladatra összpontosítasz. Ez nem könnyű, de a magyarok mindig is ismertek voltak kitartásukról és fókuszképességükről. Gondoljunk csak a sakknagyomestereinkre vagy zenészeinkre, akik képesek órákon át koncentrálni. A tartós változás nem az egyszeri nagy erőfeszítésekből jön, hanem a mindennapi kis szokásokból, amelyek idővel hatalmas eredményekhez vezetnek. Napoleon Hill kutatásai során arra a következtetésre jutott, hogy a sikeres emberek nem különleges tehetséggel rendelkeznek, hanem különleges szokások. A reggeli rutin kiemelkedő jelentőségű. Hill úgy találta, hogy szinte minden sikeres ember, aki tanulmányozott, rendelkezett egy következetes reggeli rutinnal. Aki a reggelt uralja, az uralja a napját, írt. A reggeli órák különleges lehetőséget kínálnak arra, hogy irányítsd az elmédet, mielőtt a világzaja elterelné a figyelmedet. A magyar kultúrában is megtaláljuk ennek a fontosságát. Ki korán kell, aranyat lál tartja, mondás. De mit jelent ez a gyakorlatban? Nem feltétlenül kell hajnali, nárikor kelned. A lényeg, hogy legyen egy következetes időd a felkelésre, és az első harroat feltettöst olyan tevékenységekkel, amelyek energiát adnak és fókuszáltá tesznek. Ez lehet meditáció, olvasás, tesztmozgás, naplóírás, vagy ezek kombinációja. Kodály Zoltán például minden reggel zongorázással kezdte a napját, még akkor is, amikor utazott. Ez segített neki felkészülni a nap kreatív munkájára. A rutin ereje abban rejlik, hogy kiiktatja a döntéseket. Minden döntés energiát emészt fel, és minél több döntést kell hoznod, annál fáradtabbá válsz. Ezért mondta Steve Jobs is, hogy minden nap ugyanazt a ruhát viseli, egy döntéssel kevesebb. Hozz létre rutinokat az életed minden fontos területén. A munka megkezdése, az edzés, az étkezés, a lefekvés előtti tevékenységek. Ezek a rutinok idővel automatikussá válnak, és ez felszabadítja a mentális energiádat a valódi kreatív munkára. De mi történik akkor, ha nincs kedved követni a rutint? Ez az a pont, ahol a legtöbb ember feladja. Napoleon Hill szerint azonban a következetesség a siker egyik legfontosabb összetevője. A sikerhez vezető út nem egyenes vonal, mondta. A különbség a sikeres és sikertelen ember között nem a tehetségben vagy a lehetőségekben rejlik, hanem a kitartásban. Itt jön be a lendület törvénye, amit Hill részletesen tanulmányozott. Ha elkezdtél egy szokást és 2-3 hétig következetesen követed, egyfajta lendület alakul ki. Ez a lendület egyre könnyebbé teszi a szokás fenntartását.
De ha megszakítod a láncot, újra kell kezdened a lendület felépítését. Ezért javasolta Hill a ne szakíts meg a láncot technikát. Minden nap, amikor teljesíted a céljaidat vagy követed a rutinjaidat, jelöld be egy naptárban. Ez a vizuális visszajelzés erőteljesen motivál a folytatásra. A modern pszichológia is visszaigazolja ezt. A Budapesti Gazdasági Egyetem kutatásai szerint az új szokások kialakításához átlagosan 7 nap következetes. Gyakorlásra van szükség. Az első 2 hét a legnehezebb, de ha azon túljutsz, a folytatás egyre könnyebbé válik. Életünk során sokszor hallottuk már a ne holnap kezd, hanem ma felszólítást. De Napoleon Hill mélyebbre ment ennél. Azt tanította, hogy a valódi változás nem akkor kezdődik, amikor elkezdesz valamit csinálni, hanem amikor eldöntöd, hogy ki akarsz lenni. Ez a belső döntés, ez az identitásváltás az, ami tartós változást eredményez. Ahogy a nagy magyar költő Petőfi Sándor írta, ha bár fölül a gálja, se alul a víznek árja. Azért a víz az úr. Ugyanígy bár a felszínen a cselekvéseink látszanak, a mélyben az identitásunk, a magunkról alkotott képünk az, ami meghatározza, mit teszünk napról napra. A módszerek és taktikák bemutatása után nézzünk néhány konkrét példát, hogy lássuk, hogyan működnek ezek az elvek a valóságban. Napoleon Hill könyveiben számos sikertörténetet osztott meg, és ezekből sokat tanulhatunk. Az egyik legismertebb történet Thomas Edisoné, aki több mint 10-szer sikertelen kísérletet végzett, mielőtt tökéletesítette az izzólámpát. Amikor megkérdezték tőle, hogyan viselte el ennyi kudarc után, azt válaszolta, nem vallottam kudarcot, csak találtam tézenítő módot, ami nem működik. Ez az a fajta kitartás, amiről Hill beszél, nem a tehetség, hanem az elkötelezettség a folyamatos cselekvés mellett. A magyar történelemben is találunk hasonló példákat. Naumann János, a számítógép tudomány úttörője, nem egy csapásra érte el sikereit. Éveken át dolgozott különböző matematikai problémákon, mielőtt áttörést ért volna el. A következetes munka, a specializált tudás és a rendíthetetlen hit kombinációja vezetett a sikeréhez. Napoleon Hill egyik kedvenc példája Andrew Carnegie. Története volt, aki szegény bevándorlóként érkezett Amerikába, és a világ egyik leggazdagabb emberévé vált. Carnegie titka nem a körülményeiben rejlett, hanem a gondolkodás módjában és szokásáiban. Minden reggel azzal kezdte a napját, hogy megkérdezte magától, mi a legfontosabb dolog, amit ma megtehetek. A magyar üzleti életben Demján Sándor példáját említhetjük, aki egyszerű családból származott, mégis az ország egyik legesebb vállalkozója lett. Demján mester volt a prioritások meghatározásában és a következetes cselekvésben. Ahogy egyszer egy interjúban elmondta, a tettek és a szavak közötti szakadék az, ami meghatározza, ki lesz sikeres, és ki nem. De a sikertörténetek nem csak a híres emberekről szólnak. Napoleon Hill számos hétköznapi hős történetét is megosztotta, akik alkalmazták az elveit. Például az 50 éves Emma, aki úgy döntött, hogy életre kelti régi álmát, és író lesz. Ahelyett, hogy azt mondta volna, túl öreg vagyok ehhez. Alkalmazta a mikroszélok technikáját. Minden nap írt legalább egy oldalt. 2 év múlva megjelent az első könyve. Vagy gondoljunk Jánosra, egy magyar tanárra, aki szeretett volna nyelviskolát nyitni, de folyamatosan halogatta, mert nem volt elég pénze és nem volt elég kapcsolata. Amikor elkezdte alkalmazni Napoleon Hill elvét, először meghatározta a pontos célját. Egy olyan nyelviskola létrehozása, amely személyre szabott módszerekkel tanít. Aztán lebontotta ezt mikrolépésekre, és minden nap tett egy kis lépést előre. 3 év múlva megnyitotta az iskolát, és ma már 3 helyszínen tanítanak. Ezek a történetek mind ugyanazt az üzenetet hordozzák. A siker nem egy egyszeri nagy áttörés, hanem kis következetes lépések sorozata. Napoleon Hill úgy fogalmazott, a sikeres ember mindig megteszi azt, amit a sikertelen ember nem hajlandó megtenni. És talán a legfontosabb leksze ezekből a történetekből az, hogy a siker nem a körülményektől függ,
Minden sikeres ember akadályokkal szembesült, kételyekkel küzdött, és megélte a kudarc ízét. A különbség nem a külső körülményekben rejlik, hanem abban, hogyan reagáltak ezekre a körülményekre. Ahogy a nagy magyar író Márai Sándor is megfogalmazta, az égiek megadják a lehetőséget, de a döntés mindig a mi kezünkben van. Ez tökéletesen összecseng Napoleon Hill tanításaival. A körülményeidet nem mindig tudod irányítani, de a reakcióidat és a tetteidet igen. Elértünk az utunk végére, de a te utad most kezdődik igazán. Vegyük át, mit tanultunk ma, és ami még fontosabb, hogyan léphetsz tovább. Megismertük az ambíció cselekvés nélküli problémáját. Azt a különös állapotot, amikor tele vagyunk ötletekkel és vágyakkal, de valamiért mégsem lépünk. Láttuk, hogy ez nem személyiségünk hibája, hanem egy gondolkodásmód, amit meg lehet változtatni. Megértettük, miért vagyunk néha lusták, még ha sikert is akarunk, az agyunk természetes módon keresi az azonnali jutalmat, és kerüli a kényelmetlenséget. Ez egy biológiai valóság, amit tudatosan kell kezelnünk, nem pedig küzdenünk ellene. Megismertük Napoleon Hill módszerét, az ambiciózus, de lusta emberek számára, az égő vágy kialakítását, a villigos célok meghatározását, az önszuggesztió erejét, a rendíthetetlen hit fontosságát és a specializált tudás értékét. Felfedezték a gyakorlati taktikákat a következetes cselekvéshez, a mikrocélok rendszerét, az 5 perces technikát, az energia optimalizálását, a rendszerek kiépítését és a figyelemelterelések kezelését. Ezek nem bonyolult módszerek, hanem egyszerű, de hatékony eszközök, amelyeket bárki alkalmazhat az életében. Láttuk, hogyan alakíthatunk ki erőteljes szokásokat, a reggeli rutin fontosságát, a döntések kiiktatását, a lendület törvényét és az identitásunk megváltoztatásának erejét. És megismertünk valódi sikertörténeteket, amelyek bizonyítják, hogy ezek az elvek működnek. Nem csak a nagy sztárok, hanem a hétköznapi emberek életében is. De a tudás önmagában nem vezet változáshoz. Ahogy Napoleon Hill mondta, a tudás nem erő, csak potenciális erő. Csak akkor válik erővé, ha cselekvési tervé szervezzük és határozott cselekvéssel végrehajtjuk. Itt az idő, hogy döntsz. Választatsz, hogy továbbra is az ambiciózus, de cselekvés nélküli emberek táborába tartozol. Hogy úgy döntesz, hogy mostantól az ambiciózus cselekvők közé állsz. Ez nem egy egyszeri választás, hanem egy döntés, amit minden nap meg kell hoznod. Az első napok nem lesznek könnyűek. Az elméd ellenáll majd, mert az ellenállás természetes. A régi szokásuk vissza akarnak húzni a megszokott keréknyomba. De ha kitartasz, valami csodálatos történik. Ahogy Napoleon Hill írta, ha összeszedjük a bátorságot, hogy folytassuk azt, ami megrémiszt, a félelem a legtöbb esetben meghal. Holnap reggel, amikor felébredsz, azt javaslom, tedd meg az első lépést. Válasz egy egyszerű, de konkrét célt, és tegyél egy kis lépést felé. Csak 5 percet fordíts rá, de ezt tedd meg következetesen minden nap. Ahogy a magyar közmondás tartja, a türelem rózsát terem. Adj időt magadnak, hogy kifejleszd ezeket az új szokásokat, és meglásd az eredményeket. A magyar történelem tele van olyan emberekkel, akik nehéz körülmények között is képesek voltak nagy dolgokat véghez vinni. Kodály Zoltán, Semmelweis Ignác, Naumann János, Rubik Ernő mind olyan emberek, akik nem csak álmodtak, hanem cselekedtek is. Ez a mi örökségünk, és ezt vihetjük tovább mi is. Minden utazás az első lépéssel kezdődik. A te utazásod most kezdődik. Nem tudhatod, hová vezet, de azt tudom, hogy ha elindulsz és kitartóan haladsz, olyan helyekre jutsz, amiket most még el sem tudsz képzelni. Ha értékesnek találtad ezt a videót, kérlek, iratkozz fel a csatornánkra. A feliratkozással nem csak további tartalomhoz jutsz hozzá, hanem részt veszel egy közösségben, ahol mindenki arra törekszik, hogy a legjobb változata legyen önmagának. Nyomd meg a feliratkozás gombot, kapcsold be az értesítéseket, és ne feledd, a siker nem jön el hozzád. Te mégy el hozzá.
Köszönöm, hogy velem tartottál ezen az úton, és várom, hogy hallhassam a te sikertörténetedet is. Mert nem az számít, honnan indulsz, hanem az, hogy elindulsz egyáltalán. És ha elindulsz, következetesen haladsz, és nem adod fel, elkerülhetetlen a siker. Ahogy Napoleon Hill mondaná, a győzelem nem mindig azoké, akik a legerősebbek. A győzelem azoké, akik úgy gondolják, hogy győzhetnek. Most pedig itt az idő cselekedni. Indulj el, barátom, és találkozzunk a siker útján.